gyerekeinket, a szülőket, a nagyszülőket, kedves vendégeinket az évzárói műsorunkon. Nagyon-nagyon izgalomban voltunk már egész héten, ez látszik most is, úgyhogy kérem, fogadják szeretettel a Ballagó Gyerekek műsorát. Jó napot, nagyon-nagyon szép napot. Annyira, hogy kinyithassunk minden csukott ablakot. De ha nem a szemünk nyissuk, s figyeljük a színpadot. Málna utca 11-ben éldegélt egy nyúlmama. Vele a 4 fiókája, a 4 lánya. Mind a 4-en iskolások, de mind a 4 más és más, pontosan úgy, ahogyan minden óvodás és iskolás. Bár mamájuk dolgozik már, ők még mindig alszanak. Azt sem bánják 4 gyerekek, ha a hasukra süt a nap. Kálkata Péter, jó reggelt, már odakünn a nap feked. Szól a kakasunk, az a nagy darajú, gyere ki a rétre, kukurikú. Felkent a nap, ébredjetek gyerekek, ilyen finom napsütésben csak a lusta szenderek. Hopp-hopp! Kifújtunk az ágyból, a tapancsunk táncot, süt a nap az égen, tornázunk a réten. Hát, te lusta, álompuszék, hagyjatok szép, úgy aludnék. Ha nem kell föl, nyakon öntünk, ágyban ma idegenedünk. Aki elustának nem jut reggelire, piszkákoztatódja. Miért nem ezzel kezdtétek? Szuszi, piszi, muszi, reggel torna mocsorakozó. 1, 2, 3, 4, fülmozgatás, ügyes 4. Most a jobbat, most a balt. Jobbal a balt eltakar. Szebrécse is. Most a jobbat, most a balt. Ügyesen a tappancsal. Arra vigyázz, ne keresd be, nem ugrálhatsz hasva esve. Törzshajlítás előre, orrod, lábad vödörsze. Utolsó gyakorlat, beágyazás. Az ágyazás az nem is torna. Piszi, jól van, megyek már. 1, 2, 3, mindjárt rend lesz az ágyon. 4, 5, 6, itt az ideje a paklannak. 7 és 8, a tűzes az mind gyors. Készen vagyunk. Jól van, látom, ügyesek vagytok. De most azt is szeretném látni, hogy hozzátok magatokat rendbe. Reggeli mosakodás következik. Igenis. Piszi, te is mosakodjál. De nem akarnék. Félsz! Olyan hideg. Isten attól füstünk föl. De már most is Szó se többé, irány a kút! Itt is egy kis kút. Hajj belé, ne essél, amott is egy kút. Hajj belé, ne essél, amott is egy árok, ott is árok, a házányra merre járunk, Szilvi kút, Szanyi kút, úgyis oda-visz az út. Ne, Piszi, olyan hideg! Te mondtad, hogy ettől felküzdök. Na de nem ennyire. Ne egymást fröcsköljétek, hanem magatokat. És figyeljetek rám. Megmossuk az arcunkat, és ha van, a bajszunkat. A füleket, a nyakat, a karokat, és a vállakat. És a lábunkat nem mossuk, belecsücsülhetünk a dézsába. Azt már este megmossuk, most törölközik gyorsan, meg megszálljuk. És
most irány az iskola. Mindent becsomagoltatok? Igen. Jó, induljatok, de aztán vigyázzatok, nehogy a rossz róka karjaiba fussatok. Vigyázzunk, viszontlátásra, mama. Hívogat az iskola, kapuját kitárja, kis pajtásom, gyere hát, menjünk iskolába. Olvassunk és számoljunk, vidám nóta járja, kis pajtásom, gyere hát, menjünk iskolába. Jó barátunk lesz a könyv és a fali tábla, kis pajtásom, gyere hát, menjünk iskolába. 1, 2, 3, 4, megjött a 4 iskolás. Zsebed üres, és a táskád, nincsen benne zárt tojás? Nincs, nincs. 8 óra, kezdődik a tanítás, de ezután már ne legyenek szikrányásítás. Jó reggel, gyerekek! Jó reggelt, Marci bácsi! Jól van, üljetek le! És most lássuk a fejekbe, belebújt-e az új lecke? Piszi, te felelsz elsőnek. Mi az? Zöld a lárva, zöld nadrágja, furkó a feje. Ez nem lát más, mint a káposzta. Jól van, nagyon jó. Kiskoromban nyersen esznek, ízt adok a leveseknek, barátom a petrezselyen, egy csomóba viszik velem. Kiskoromban nyersen, ízt adok a leveseknek, barátom a petrezselyen. Ez csak is egy lehet, ez a répa. Te is jól feleltél. Szuszi? Szép levelű zöld sejem, kint terem a réteken, ráhever, aki teheti, a nyúl ezt is megeheti. A nyúl mindent megehet, ami vékony levelű. De ez mi lehet? Persze, hát a réti fű. Nagyon jó. Cici, rajtad a sor. Tapsifüles ez a koma, gyors, mint a nyíl, nem is csoda. Megjed az árnyékától, fél minden kis és nagy állattól. Ez könnyű, ez én vagyok. Vagyis mi? Vagyis a nyúl. Ügyes vagy. Úgy látom, a mai leckét mind jól tudjátok. Meg is mondom nyúlmamának, büszke lehet rátok. Amiről most tanulunk majd, azok mind ellenségek. Ha csak egy is előbukkan, lábatokat jól szedjétek. Itt az első. Ki ismeri? Muszi. Ő csak éjjel jár vadászni, neve Bagoly. Szeme villog, hangja puhog, ami moccan, azt már is viszi. Júj! Ha ilyennel találkoztok, így kell bújni. Füles patkat is befújni. Nem moccani, hogy azt vigye, nem nyuszivat, hanem egy dínyet. Ez már igen, ez egy kimerítő válasz. Már is itt a következő. Ki ismeri? Hát, ez itt az orvosfarkas, ős a kutyák rokona. Ahol járnak a kis nyughat, ott a nyúlnék háborog. Jó szimató, ez is, az is. Ő előfut mindent. Ha szikáztak, akkor harisnyomot hagytak. Így menekülhettek el. Jól van, nagyon jó. És őt ki ismeri? Ez a veres lompos farkú a róka. Nagyon ravasz, alattomos, hangtalanul lopakodos, ő bújik a bokorba. Olyasan, hogy át se dől, egy levél sem oszthat, de ahol sok madár van, ő bújik a lombokba.
Nagyon ügyesen dolgoztatok. Ezzel a mai iskolanapnak vége. Hurrá! Most szeretném kérni a kis csoportosokat, aki itt van. Jó? Encsike? Arra forduljunk meg. Most köszönjük Mermi a nagyoktól, hogy ő nekik mondjuk a mesét, jó? Gyere, gyere. Így, ide fordul, felé fordul. Ballagnak van. Nagyobb vajon hová mennek? Miért hagynak ide? Mert ezt a szép kertet kilőtték az óvodák, unják a meséket. Miért szól nekik sok vers és búcsúzó ének? Iskolába mennek betűket tanulni, sok tudománytól fognak okosodni. És ha majd eljönnek látogatni minket, ők olvasnak nekünk szép meséket. Adj nekik szerencsés tanulást, ő pedig vidám búcsúzást, ballagást. Ügyes volt. Ügyes volt.